pontosan 12 óra múlva beülök az utolsó Harry Potter filmre. Háttérért külön köszönet a tegnap esti epic viharnak. De most komolyan nézzétek meg ezt a villámot 1 milliószoros lassításban. Milyen hangja van egy villámnak? Inkább vagy pedig úgy döntöttem, végre járok annak a kérdésnek, hogy milyen ízű a bajsör. Szerezzünk be egy Old Speckled Hen nevezetű félbarna sört, öntsük a sört egy lábosba és lassan melegítsük fel 52 fokig. Közben egy tálba verjük bele 3 tojás sárgáját. Adjunk hozzá 60 g cukrot, és kevergessük, amíg egy ilyen krémes állagú masszát nem kapunk. Az 52 fokos sörbe tegyünk egy csipet szerecsendiót, szegfűszeget és gyömbért, és öntsük bele a már elkészült masszánkat. Folyamatos kevergetés mellett nagyjából 75 fokra hevítsük fel ezt a cuccot. Amikor elérte a 75 fokot, tegyünk bele 10 g margarin. Heston-féle vajsör, kész. Vin. Megvan benne a potenciál, tehát szerintem próbáljátok ki sokkal kevesebb fűszerrel, mint amit a videóban láttatok. Úton a Potter premierre a plázában, úgyhogy mindössze 10 percre keltem fel. Na nézzük, nem volt akkora csalódás, mint amekkorára talán eredetileg számítottam. Jó volt végre egy olyan Potter filmet nézni, amikor nem sietünk, nem az van, hogy tényleg minden jelenet egy picit rövidebb, mint kéne. Nem akarok tisztenteni, nem akarok. Szerintem a rajongók nagy része 3 jelenetre volt különösen kíváncsi. Hogy fogják megcsinálni azt a sújtás kavalkádot Bellatrixnak a széfjében? Molly milyen badass módon fogja kicsinálni Bellatrixot, és végezetül nyilván a nagy csata Harry és Voldemort közt. Sajnos ez mindhárom egy picit leszerepelt a filmben. Idézet következik a könyvből. Geminio és Pirókusz bűbájt is alkalmaztak, mondta le a következtetéseket Ampó. Minden, amit megérintetek, izzani szépen kivágták ezt a Pirókusz bűbájt, tehát egy atom lehetetlen szituációból kreált a film egy kifejezetten könnyű szituáció. Miért kellett ezt kihagyni? Miért nem lehetett izzó lófaszokat csinálni? Molly és Bellatrix csatájával az volt a bajom, hogy igazából nem is nagyon volt. Annyi volt az egész, hogy you bitch. Ennyi volt az epikus párbaj. Which is a shame. Voldy és Harry csatája, amit egy az egybe átírtak. A magyar kiadású Harry Potter 734. oldalán lehet olvasni a fő párbeszédet Harry és Voldemort közt, amit egy az egybe kihagytak a filmből. What? Miért? Pont ez a lényeg, amikor minden tisztázódik, amikor egymás szem elé kerül a kis túlélő és az angol beteg. Ettől függetlenül én úgymond meg voltam elégedve a filmekkel, és jobb volt ez az utolsó 2 Harry Potter, mint amire számítottam. Mindenre volt elég idő, és már nagyon jót tett a filmnek, hogy kettévágták. Tehát a végső ítélet 7,28 pont. Nézzük, hogy mi volt a velem együtt mozizóknak az egyszavas véleménye a filmről. Nekem tetszett. Jó. Biztos nem? Yeah! Jaj. Amikor McGonagall lehívja a kőszobrokat. Végre egy jelenet, ami majdhogy nem megríkatott, és akkor megcsapott ez a hazafiasság, Roxforti fiasság, és függetlenül attól csapott meg ez a dolog, hogy tudtam, mi történik. Ez egy picit olyan, mint amikor nézem a Titanicot. Lehet, hogy csak én vagyok ilyen debil. Mindig van bennem egy halvány kis szikra, hogy nem megy neki annak a kurva jéghegynek. Ez az. Léci. Persze aztán végül neki megy. Az 5 kedvenc statisztám. 5. az Azkabani fogoly elején a csávó keverd az italod like a boss. 4. az a halálfaló, aki megállítja a vonatot, leginkább úgy néz ki, mint egy badass felnőtt kis herceg. És utána pedig semmit nem csinál, csak végig hallgatja, amíg Neville a földig osztja. Hé, lúzerek! 3. kedvenc statisztám az a kislány az első filmben, aki sajnos nem kapja el a csomagját, amikor jönnek a bagyok. 2. helyzet, szegény lány a tűz sellegében 2 másodpercet szerepelt a filmben azért, hogy Ron gúnyolódjon rajta egyet. Valami ki fog törni Eloise Biginből is, de szerintem nem hagyjuk. Ez mekkora kegyetlenség. Az egyértelmű első helyzet a pincérlány. Figyelj, ha mondjuk... 10-kor. Akkor végzek ma. Az meg lett volna, ha Dumi nem szól közben.
Előzmény. Orlandóban található a Wizarding World of Harry Potter, aminek az egyik nagy nevezetessége, hogy lehet official vajsört kapni, J.K. Rowlingnak ízlet. Ez a recept természetesen szuper titkos. Találtam fórumon egy receptet, amiről azt írják, hogy pontosan ugyanolyan ízű. Ennek az italnak az alapját egy bizonyos IBC krémszóda képezi, amit természetesen nem lehet kapni nálunk. Ezért megcsináltam itthon. Kell bele rengeteg cukor, vanília kivonat és élesztő, állni kell hagyni 2 napon át, aztán pedig a hűtőben kell tárolni. Valami ilyesmi lesz a végeredmény, aminek az alján ott van a lerakódott élesztő. Na jó, hát fenékig. Nagyjából 1,5 deci tejszínbe tegyünk 2 teáskanál kristálycukrot, 1 teáskanál porcukrot és 1 teáskanál vanília kivonatot. Ezt verjük fel habos állapotúra. Orlandó United féle vajsör, kész. Bevallom, egy picit félek. A legrosszabb dolog, amit valaha ittam. Ezen felvételek alatt csak olyan ruha van rajta, amit ti is láttok.